Elhozzuk Afrikát Magyarországra. Ez volt a mottója a Magyar Afrika Hétnek, melyet a 20 éves Afrikáért Alapítvány szervezett Budapesten. Az elmúlt 10 évben különböző szereplőkkel komoly és intenzív kapcsolatok alakultak Magyarország és Afrika között. Az alapítvány célja az volt a rendezvénnyel, hogy ezeket a szereplőket megismertesse egymással a hatékonyabb együttműködések érdekében. Az Afrikáért Alapítvány elsősorban az oktatásban és egészségügyben és a szociális területen végzi fejlesztési és a humanitárius projekteket Afrikában. Iskolákat építünk, gyerekeket támogatunk, kórházakat hozunk létre, humanitárius akciókat véghez viszünk. Magyarországon és Európában pedig egy adománygyűjtési programot csinálunk, de amellett pedig az Afrika kultúráját, az Afrika ügyét próbálunk támogatni minden szempontból, és együttműködve különböző szereplők, többek között a Pécsi Egyetemmel és a magyar kormánnyal és egyéb szereplőkkel, akik Afrikával foglalkoznak. Több szempontból is nagyon fontos nekünk Afrika. Egyrészt az ide vonzott külföldi hallgatók általában szélesítik az idegen nyelvű képzési palettánkat. Ugyanakkor a hallgatók egymás közötti kapcsolat építésével a kulturális érzékenyítés is erőteljesen megtörténik, és a alumni hálózat, amit aztán mind az intézmények, mind pedig a kormány működtet, azt erősíti, hogy ezek a kapcsolatok ne vesszenek el, és lehessen mind az oktatásban, mind a tudományban, mind pedig a gazdaságban hasznosítani. A Magyar Afrika Hét oktatási és tudományos napjának társszervezője a Pécsi Tudományegyetem volt. A Pécsi Tudományegyetem most már 2009 óta, amióta az Afrika Kutatóközpontját létrehozta, nagyon markánsan építi a kapcsolatrendszerét, nem csupán az észak-afrikai térségben, hanem a Szaharától délre elterülő területeken is. Egyfelől meg tudjuk mutatni, hogy milyen kapcsolatrendszerekkel, milyen eddigi sikeres projektekkel rendelkezünk, amiből mások is merítkezhetnek, tudhatnak meg. Másrészt pedig, hogyan lehet fejleszteni ezt a kapcsolatrendszert a jövőt illetően. A Pécsi Tudományegyetem országosan is élen jár az afrikai kapcsolatoknak az ápolásában. Ez mind az oktatás, mind a kutatás és mind a tudomány területén egyértelműen látszik. Nagyon szeretnénk az innovációs tevékenységeket egy kicsit Afrika irányába elmozdítani. Azt gondolom, hogy egy kölcsönös kétirányú tudástranszfer az nagyon fontos mindenki számára, és úgy gondoljuk, hogy a fejlődéshez való hozzájárulásunk az nagy lehet az afrikai országok számára. A rendezvény keretén belül egy együttműködési megállapodás aláírására is sor került. A Pécsi Tudományegyetem és az Afrikai Unió média és oktatása a fejlődésért koalícióval. Évek óta tervezzük ezzel a szervezettel, a KFOR nevű szervezettel, amelyik az Afrikai Unió mellett működik Addis Abebában, Etiópia fővárosában, azt, hogy legyen egy hosszú távú együttműködésünk. És hát örömmel mondhatom, hogy ez az együttműködés az első ennek a szervezetnek, európai intézménnyel. Egy nagyon összetett együttműködésről van szó, amely lehetőséget kínál majd afrikai fiataloknak a KFOR-on keresztül, hogy mondjuk a PTR-re vagy más magyar egyetemre jöjjenek és tanuljanak, tréningeken vegyenek részt, különböző tudásokat szerezzenek, illetve akár közös kutatási projektek és egyéb fejlesztési lehetőségek nyílnak meg közösen számunkra, a háttérben pedig Európai Uniós források kiaknázása a cél. It is extremely important because first of all this will be the first time. Számunkra rendkívül fontos ez a szerződés, hiszen ez az első ilyen jellegű együttműködésünk európai egyetemmel. Különösen jó, hogy ez egy közép-európai egyetem, hiszen nincs túl sok kapcsolatunk Közép-Európával. Ez az együttműködés számos Afrikából érkező diák számára jelenthet előnyt, mind az oktatás, mind az ösztöndíjak területén. Olyan egyetemeket és intézményeket keresünk, amelyek megfelelő típusú képzéseket tudnak biztosítani számukra, hogy a diákok visszatérve Afrikába el tudjanak helyezkedni a hazai munkaerőpiacon, és ezzel az afrikai kontinens javát szolgálják.